A bajnokságban volt egy hosszú nyeretlenségi sorozatotok. Ugye a hét mérkőzést Zsinórban elveszített a csapat, és Kiskunhalason fordult a kocka. Milyen érzés volt, hogy végre győztesként hagyta el a pályát a csapat? Hát úgy gondolom, hogy egy vendégvári rangadót tudtunk megnyerni, egy magabiztos játékkal a Kiskunhalason. Úgy láttam, hogy a srácok megtesznek mindent, már a hét folyamán úgy álltak bele az edzésbe, és úgy készültünk a mérkőzésre, hogy nekünk ott kötelező a győzelem, és a Kiskunhalas is egy hasonló szemlélettel jött ki a pályára. Az elején nekik voltak lehetőségek, de azt mondom, hogy ugye elrontották, meg a Jani, Eifert Jani kapusunk nagyon jókat védett az elején, és utána bírtunk ként kontrából gólt rúgni, és úgy gondolom, hogy így az első fél időben 2-0-al be tudtunk menni, és én úgy láttam, hogy ott már magabiztosan és jól játszva nem veszítettük el a mérkőzést. Úgy tűnt, hogy a mai mérkőzésre is azért ebből a sikerből hoztatok át valamit, hiszen az utóbbi hetek rossz teljesítménye után most egy teljesen más mentalitású csapatot láthattunk. Igen, biztos, hogy a srácok is megérezték a sikernek az ízét, a múlt heti siker ízét, és már edzéseken is olyan szemléletbe készültek, hogy ez a Kecskemét egy hasonló képességű fiatal csapat, ahol a brusztoslással és a helyzetkihasználással tudunk nyerni. Én csak gratulálni tudok a csapatnak a hozzáállásához és a mérkőzésen nyújtott teljesítményéhez, mert megtettek mindent. Sajnos, amiben még nagyon sokat kell javítani, az egyéni hibákat ki kell küszöbölnünk, mert ezt az ellenfelek könyörtelenül kihasználják és gólt rúgnak belőle. Itt is lehetett látni, hogy két védelmi akció hibából kaptuk a két gólt. És a másik problémánk, hogy a helyzet kihasználásunk most sajnos nem az igazi, mert voltak olyan helyzetek, kecsegtetők, amiket be kellett volna rúgni, és sima a mérkőzés. De sajnos ezeknek nem mentek be, volt két-három olyan bírói ítélet, ami sajnos nem a mi javunkat szolgálta. Én mi úgy láttuk, hogy egy 11-est gyanús nem adott meg nekünk, és egy tiszta gólt, amit a Csernik Csaba 2-1-nél fejelt, azt nem adta meg. Hát sajnos ilyen a foci. Bírók is tévednek, és de még egyszer én csak gratulálni tudok a csapatnak. Igen, az látszott, hogy amikor vezettetek, ha még egy gólt rúgtok, akkor megvan a mérkőzés. Nem mondtad a fiúknak, hogy azért oda kellene figyelni hátul is, a hibákra különösen? Ilyenkor nem beszélitek meg, hogy egymásnak szóljunk, hogy szerelsz, merre állsz, merre mozogsz? Hát ez megvolt a szünetben is, tehát megbeszéltük, hogy nagyon kell az elején figyelni, mert biztos, hogy kettőzött erővel támadni fognak, és ezt ki szeretnének egyenlíteni. Hát sajnos igen, amit megbeszélünk, de hát a srácoknak már ugye a fáradtság, az agy nem úgy mozog, tehát ezek a hibák még sajnos ebben a fiatal csapatban benne vannak, de azon leszünk, hogy ezt le tudjuk minimalizálni, és ezekből a hibákból ne tudjanak az ellenfelek gólt rúgni. A hátralévő mérkőzéseken mire számítasz a csapattól? Folytatódik a pontgyűjtés, amit elkezdtetek? Hát én nagyon bízok benne, mert ha ebből a szemléletben állunk ki vidéken is, meg hazai pályán, akkor biztos, hogy van esélyünk a pont vagy a pontoknak a megszerzésére, és ha a csapat nagyon látom, tehát látom rajtuk, hogy bizonyítani szeretnének, és meg szeretnék mutatni, hogy ennyi hazai játékos, ennyi fiatal játékos kellőképpen megfelel itt a megye egyes színvonalnak. Első kérdésem, sérülésed vállad, jól van? Hála Istennek, rendben jött a vállam. Igazából ez egy 6-7-es sztori lett volna, hogy meggyógyul a vállam, de én másfél hét után visszaálltam a csapatba. Ilyen vállrögzítővel, vállszorítóval próbáltam meg abszorbálni a sérülést, de hál' Istennek úgy látszik, hogy fogja, tartja a vállamat ez a vállszorító, vállrögzítő, úgyhogy tudok játszani, hál' Istennek. A mérkőzésen volt egy szituáció, elhagytad a játékteret, aztán vissza akartál jönni. Mi történt ott, miért kaptál ságalapot? Bent felejtettem a várrögzítőmet, és kiszóltam, hogy hozzák a rögzítőt, és lementem szó nélkül, kellett volna szólnom a sporinak, hogy lemegyek a pályáról, főhúzom ezt a rögzítőt, nem szóltam, lementem, azt kaptam egy sárgát, jogosan, természetesen. Hogyan készültetek a mai mérkőzésre, hiszen egy halasi győzelem után, egy vaskos 3-0-ás győzelem után álltatok ki a mai napra, és azt hiszem, hogy ma talán lehetett volna nyerni is. Jó szemlélettel álltunk a dolgokhoz, mert Halason úgy gondolom, hogy úgy fölénybe játszottunk, össze is jöttek, hál' Istennek már a gólok, jó a lehetőségeket
berúgtuk a helyzeteket, jó ment a csapatnak. A héten is úgy készültünk az edzéseken, hogy mindenki normálisan beleállva, vagy az edzés látogatottság úgy mondom, hogy megvolt, csak a vidékiek nem tudtak itt lenni, akik iskolába járnak Pestre, vagy különböző okok miatt nem bírtak itt lenni, de mérkőzés, én úgy gondolom, hogy megnyerhettük volna ezt a meccset, bírói segédletünk az nem nagyon volt, inkább arra felé, kecskemétiek felé húzott a bírónak a szíve, de ez a 2-2 azt mondom, hogy reális, mert azért nekik is voltak helyzeteik, nekünk is, azt mondom, hogy az X az egy, ez egy reális eredmény. Volt egy egész hosszú nyeretlenségi sorozatotok, 7 mérkőzésig tartott. A csapat hogyan élte meg belülről, és te hogyan élted meg ezt belülről? Hát sajnos igen, nem nagyon jöttek az eredmények. Még szerencsénk se volt, ami a kapufa, ami befelé kellett volna pattanni, az kifelé pattant. Belül is már a csapat, már azt mondom, hogy már kezdett lemondani, már, hogy valamikor is nyerünk, meg jönnek már az eredmények. De hál' Istennek megtört a jég a halas ellen, és én azt mondom, hogy pozitívan állok a további meccsekhez, mert fiatal csapat vagyunk, van egy-kettő jobb játékos a csapatban, akiknek kell húzni a hátán a brigádot, de még be kell érnünk, még a tavalyi ifi a hátvédsorunk, igazából itt ennek még idő kell, hogy összeszokjon a csapat, hogy rendesen helyt tudjunk állni itt ebben a megye első osztályba. Mire számítasz a hátralévő fordulókban? Lesznek-e még pontok a csapat tabellán elfoglalt helyezése mögött? Hát én nagyon remélem, hogy jönnek a pontok. Lesznek nagyon nehéz meccsek is, de én úgy gondolom, hogyha helyt állunk, hogyha beleállunk, akkor jönni kell az eredménynek előbb-utóbb. Hogyha ugyanezt a szemléletet csináljuk tovább, amit eddig, betartjuk a taktikai utasításokat, akkor jönni fog az eredmény. De lehet, hogy nem most fog jönni, lehet, hogy csak tavasszal, mert tényleg ez egy fiatal csapat, idő kell, hogy összeszokjunk, idő kell a csapatnak. Volt egy elég érdekes szituáció a mérkőzés második félidejében, amikor a gólvonalról rúgtad ki a labdát, mi történt ott, hogyan sikerült mentened? Nekem az a feladatom, a pozícióm, hogy a hosszú kapufán állok, ez meg van beszélve bent, ez taktika, ez az öltöző meg van beszélve, hogy ki áll röviden, ki áll hosszún. Nekem ott a helyem, ott volt a helyem, hála Istennek odaértem ki, pont a gólvonalra rúgtam a labdát, és így megmentettem, akkor X lett volna, mert akkor 2-1-re vezettünk. Szintén volt egy érdekes helyzet, amikor egy büntetőt úgy vélitek, hogy nem adott meg a játékvezető, ott belülről hogyan láttad, mi történt? Hát úgy gondolom, hogy a partjelző elfelejtett lengetni, mert az teljesen tisztán látszódott, hogy két kézzel a gyerek meglökte a mi játékosunkat, és átesett a másik kecskeméti játékoson, és ez 11-es, és a partjelző elfelejtett lengetni. A bíró az meg, amit el is mondtam, hogy a kecskemétiek felé húzott inkább, és nem adta meg a 11-est.